Ugye az első, amit nézünk, az az, hogy az élelmiszer, amit megeszünk, annak milyen a glikémiás index. Ez azt jelenti pontosan, hogyha én megeszek egy valamilyen szénhidrát tartalmú ételt, legyen az édesség, cukorka, burgonya, rizs, bármi, vagy kenyér. Ezek az élelmiszerek nagyon-nagyon megterhelik az embernek a vércukor háztartását, és ugye minél többször történik ilyen hirtelen föl, utána lezuhanás, akkor egyszerűen ki tud fáradni a hasnyálmirigynek az inzulin termelése, és akkor kezdődik el az inzulin rezisztencia, ami a cukorbetegségnek az előszobája. Nekem az édesanyám az cukorbeteg volt, a életének a több mint a 20 évét a végén ezzel együtt élte le. Hát így testközelből is ismerem ezt a problémát. Őnek is egyébként ez volt a problémája, hogy 2 műszakban dolgozott, ha délelőttös volt, reggel nem evett rendesen, hanem amikor hazaért fél 4-4 órakor, akkor evett először, vagy ha délutános volt, akkor este fél 11-kor, amikor hazaért, ugye akkor ette meg az egész napos kaját, ami a legrosszabb. Ha alacsony a glikémiás indexű ételeket eszünk, azok lassan bomlanak le, és tovább tart a teltségérzet. Van egy történetem, ugye én iskolában dolgozom, és a gyerekeknek is tanítottam ezt, és én teszteltem, hogy ez hogy jelentkezik a gyakorlatban. És akkor megcsináltam egy fehér búzalisztből készült zsömlét, beletettem ugyanazt a felvágottat, stb. 1 óra múlva éhes voltam, és akkor egy ugyanilyen teljes kiörlésű zsömlében elkészített ételtől 5 óra múlva lettem éhes. Tehát a 2 között ennyi a különbség, mert a rostok miatt ilyen hosszú a teltségérzet az embernek, és egyszerűen nem vagy éhes tőle. Kigyűjtöttem nektek a liszteknek a glikémiás indexét. Ugye, amiből a legtöbb kenyér készül a boltba, az a legelső. Ennek a legmagasabb, 85. Ha megyünk lejjebb, ugye a rizsliszt, például aki gluténérzékeny, az 72, tehát ott az is, aki gluténlisztet, vagy rizslisztet, vagy kukoricalisztet ehet, annak is problémája lehet például ezzel az inzulin rezisztenciával, mert ő kénytelen olyan lisztet enni, aminek magas a glikémiás indexe. A teljes kiörlésű búzaliszt is 70, viszont lassabban szívódik fel, és hosszabb ideig tart ez, és akkor ez a bőrbe, ez nem ilyen nagyon meredek, hanem feljön, hosszú ideig tart, és utána szépen kíméletesen megy le a vércukorszint, tehát jobb a teljes kiörlésű búzaliszt, mint a sima fehér liszt. És akkor itt van a tönkölybúza, a rozsliszt, a durumbúza, a tritikálé. A legkevesebb az alakor meg a kamut, erről külön hagy mondjak, ezek ősbúzák, tehát az alakor az a magyar ősbúza, a kamutliszt pedig az egyiptomi ősbúza. Tehát ezek olyan lisztek, amiknek kevés a hozama, nagyon drága egyébként, ilyen 1300-1600 forint között van a kilója, viszont nagyon egészséges, főleg, hogyha valakinek oda kell figyelni erre. Én most a kenyeret úgy szoktam sütni, hogy rozsliszt és kamutliszttel. Tehát a lehető legjobb összetételű, vagy legkevesebb glikémiás indexű liszteket használok. Még egy dolog, hogy ha valaki elkezd kovászolni, és elkezd ilyen kenyeret sütni, bolti lisztből nem nagyon lehet. Tehát én az elején próbáltam, és nem, egyszerűen a kovász nem volt életképes, tehát nem lehetett rendes kenyeret sütni. Úgyhogy én elkezdtem így liszteket rendelgetni, és abból sütöm a kenyeret. Én azt látom, hogy olyan helyről kell rendelni, ahol nagyon odafigyelnek arra, hogy hogy kezelik a liszteket, és ahol utókövetés van.